Nekem ez nem pálya. Jó van. És miért nincsen videó? Elsősorban én nagyon félek a pókoktól. Kezdem így legyőzni. Lemegy a Patrik egy ilyen kanálszerűséggel, lemegy oda, és harcolnia kell. Csipogott a Facebook. Na mindegy, és mit tudom, mit kell csinálni. És tele volt pókkal. De nem az, hogy 2-3, nem. Egy olyan 15-20 pók csatornánként. Igen. Kezemen mászott a pók. Nem az van a pókokkal, hogy én félek tőlük, nem. Én rettegek tőlük. Tehát igen, látszott a cicibémom. Igen, látszott a cicibémom. Pisztácia, mit tudom én. Leesett a kupak. Felborulok a székkel. Ez a portát is mellettem. Úristen, megvan, hogy majd. Én szépen kötelezem a szememet, mert ezt nem akarom. A határa vágom. Érkezett ki a szépen. Majd nem is megtartani. Kezdjük. Még kimaradt egy kicsi. Alkoholosnak néz ki. Meg olyan illata van. Mi van? Majdnem minden anyagom vízálló, fényálló, jól fedő. Pisztácia, mit tudom én. Na pisztácia, sziasztok. Na sziasztok. Gázik a kamera. Na, sziasztok. Köszönöm szépen a figyelmet. Pisztácia, sziasztok. És akkor hamarosan találkozunk, addig pedig nektek is jó nyarat még. Nekem meg jó munkát köszönöm. Jó van. Nekem ez szerintem nem vicces.